cathartic, emotional trauma that I never quite recovered from events with my father. És aztán talán az is fontos, hogy nagyon fontos volt, hogy feldolgozzak magamban néhány katartikus érzelmi traumát, amikből talán nem is sikerült igazán még addig feldolgoznom olyan események, amelyeket édesapámmal kapcsolatban éltem meg. I don't think a son could love a father more than I do. Nem tudom, hogy fiú szeretheti-e jobban az édesapját, mint ahogy én szeretem őt. But sometimes I didn't understand him, and he didn't understand me at times. Néha nem értettem őt, néha ő nem értett engem. We had difficulties at times, as most parents do with their children. Ahogy az oly sokszor előfordul szülők és gyerekek között, néha voltak nehéz pillanataink. But Dad was very affectionate, very loving. He brought love and warmth to the family. Apa nagyon érzelmes, szerető volt, melegséget, szeretetet hozott a családban. But at a young age I realized there was more to my father than just being a dad, that he had greater responsibilities to the world. Egészen fiatalon jöttem rá, hogy talán egy kicsit több is van apámban, mint pusztán az, hogy az apám, hogy annál sokkal nagyobb feladatai vannak, küldetése van az egész világ kapcsán. I'd like you to please put your family in a context, your background briefly, if you would. You have a dual kind of heritage culturally. You have your strong Jewish background, and you have a European, Danish, Protestant Christian background. Did this affect you in your early years? Was it a question that you raised, or was it a question that occurred only after you realized your father is more than a father to you? What did this background mean to you, if at all? Kérjük, hogy néhány szóban próbálja kontextusba helyezni a családot, hiszen kettős származása van. Egyrészt van egy zsidó vonal a családban, másrészt pedig van egy európai dán protestáns szál is a családjukban. Milyen szinten érintette ez önt a korai éveiben, fiatalon, amikor fölmerült önben az, hogy az édesapja több egyszerűen, mint apa? My father was Jewish, my mother was Lutheran, full Danish. Part of the agreement that my father could marry my mother is that the children would be raised Lutheran. My mother conceded and decided to go against her parents' wishes, and we were given free rein of whatever we wanted to do. Az édesapám zsidó származású volt, édesanyám pedig dán református luteránus, és gyakorlatilag részben egy megállapodásnak volt az eredménye az, hogy az volt eredetileg a házasság kapcsán a megállapodás, hogy az anyámnak a vallását fogjuk felvenni, azonban az anyám eltért ettől megállapodástól, és gyakorlatilag azt lehet mondani, hogy szabad kezet adott nekünk ebben. Today, I have a very, very, very strong Jewish heritage that I learned from my father. I'm not an Orthodox Jew, but I do an Eastern philosophy meditation, which is basically the core of the Kabbalah and the Torah. It's all basically the same talking God. A mai nap én ezt úgy fogalmaznám meg, hogy egy rendkívül erőteljes zsidó örökséget hordozok, nem ők ortodox zsidó, de mindenféleképpen az, amit édesapámtól vettem, tanultam. Miközben így a hétköznapjaimban azt mondom, hogy egy ilyen keleti, meditatív filozófiát követek, ami egy jelentős részben benne van a Kabbalában, a Tórában. My older brother Mark is agnostic. Mark bátyám agnosztikus. And my older sister by 6.5 years is Christian. És a 6,5 évvel idősebb nővérem pedig keresztény.
So we're very strong family unit because we love each other. I think love is more important than rules and traditions and all that stuff. Egy erős családi egységet képezünk, szeretjük egymást, és azt gondolom, hogy ez mindent felülír, mindenféle szabályokat és mindenféle hagyományokat és bármit. One of the sources of tension between parents and children is that children naturally want to get out of the shade of the parents, of the father in particular. When did you realize that your father had a shade that everybody in the family and especially you had to live? You had no choice. Nobody can choose in which family they are born. And when did you realize that besides all the strong ties with your father and love and affection for your father, you want to get out of that shade, if at all? Ha egyébként azt tudjuk, hogy minden egyes családban, szülők és gyermekek között van egyféle olyan küzdelem, harc, hogy a gyerekek valahogy ki akarnak szabadulni a szülőknek az árnyékából. Az ön esetében ez az édesapja volt. Mikor jött rá arra egyáltalán, hogy az édesapjának létezik ilyen árnyéka, a család, az egész családnak minden tagja rájöhetett arra, hogy ebben az árnyékban kell élnie, mert egyszer nem választhatjuk meg azt, hogy hova születünk, azt hogy volt, hogy akkor tényleg igen. My sister, we call her the prototype. She had her own thing going. My brother is the first son, so he was raised to be the family heir, the politician, could talk business, he was into sports, he was intellectual, an excellent student. That was my brother. A nővérem az úgynevezett prototípus, így nevezhetjük. A bátyám volt, hogy az első szülött fiú, ilyen formán, ugye az örökös, a családban a politikus, a jó üzletember, a jó sportoló, a kiváló értelmiségű. Ő volt a testvérem, a bátyám. Then when it came to me, what was left? Hát aztán ezek után mi maradt nekem? My dad had a very good, proper, wonderful side, and he also had a wild man side. Apámnak két oldala volt. Volt egyrészt a valódi, fantasztikus komilfó oldala, és volt egy ilyen hihetetlen modember oldala. Even though he loved my mother dearly, he sought the comfort of other women. Imádva szerette édesanyámat, de kereste más nők kegyeit. He had no problem drinking and doing a few light recreational drugs. Nem jelentett problémát neki italhoz nyúlni, ilyenkor olyankor néha egy kis ilyen rekreációs droghasználat is. He had a great sense of humor. Fantasztikus humorérzék. And always liked to pull practical jokes on everybody. És állandóan szeretett megtréfálni embereket, folyamatosan, állandóan. Sometimes very elaborate practical jokes. Néha egyébként sok-sok előkészületet igénylő praktikus You mentioned a few in your book. And my brother and sister were not, they didn't buy into it. A nővérem meg a bátyám, fogalmazunk úgy, hogy Isten igazából nekik ez nem tetszett. And that's when my dad turned to me and said, I need you, son, for something. This is your journey in life to be my partner in comedy. És akkor volt az, hogy apám kvázi hozzám fordult, és azt mondta, hogy fiam, eljött a te időd, eljött az idő, hogy elinduljon velem ezen az úton, egyféle ilyen útányban legyél az én poénjaimban. He told me I don't want you to take life so seriously like your brother. Ne vedd már olyan komolyan az életet, mint a bátyám. I want you to have fun, I want you to be happy. Érezd jól magad, szórakozz, legyél boldog. I was on board, I loved it. Ez meg nekem nagyon bejött, imádtam. That was my childhood and my early teen years. Erről szólt a gyermekkor és a korai tínédzserek is. But when was it when you realized
realized that your father was way beyond És mikor jött rá? just a father. Arra, hogy az He meant édesapja a lot to a lot of people. He was an institution, if you like. bőven több, mint egy apa, vagy egy intézmény. I think first would be in grade school, in the early grade school. I always felt in school that everybody's parents were famous and wonderful like my father. Gimnázium elején mondanám, szerintem én azt éreztem, akkoriban minden gyerekről azt éreztem, hogy a szülei híres, nagyon kedves, kiváló emberek, tehát nem éreztem a különbséget. But then I realized when my teachers fondled over me, amikor a tanáraim elkezdtek babusgatni, and I was always singled out in class to be someone special, és mindig valamiféle ilyen különleges szerepet kaptam az osztályon. I would get called into the principal. I would do something wrong in school Ha bármit rosszat kaptam az iskolában, and get called into the principal's office. berendeltek a dirihez. I think I would be scolded for, tipping over trash cans. Nyilván arra gondoltam, hogy na most akkor majd nagyon le fognak szidni, amiért fölborítottam egy kuplát. Or saying bad language to someone. Esetleg káromkodtam valakinek. And I would go into the principal's office and he would have 3 or 4 of my dad's books. Bementem az igazgató irodába, ki volt rakva az apámnak 2 vagy 3 könyve, 3-4 könyv az asztalra. And he would say, can you do me a favor please and have your father sign these books? Szívességet kérhetnéd? And there's a note in each book of who to sign the book. Mindegyikbe beletettem egy cetlit, hogy kinek kellene dedikálni a könyvet. And I would look at him, I go, what is that all? És ránéztem, és akkor mondtam, hogy és akkor ennyi? He said, no, you're a wonderful person. Nem, azt mondta, nem ennyi, hát egy csodálatos ember vagy, egy csodálatos fiú vagy. Just don't break anything, don't hurt people's feelings. Ne törjél össze dolgokat, ne törd össze más embereknek a lelkét, egyébként minden rendben lesz. And that went on through, all the way through school, all the way through junior high school. Végig kísért engem, végig az iskolán, gimnáziumban, mindenem. Some of my female English teachers Emlékszem angol tanárokra, hölgyekre, nőkre. had crushes on me. Bele voltak zúgva, belém voltak zúgva. And I could have gotten into trouble, but I didn't. Hát tudtam volna újságokba bekerülni, de nem kerültem. I saved trouble for later on. Mert sokkal később aztán csináltam eleget. What was the job, the mission rather of your father? How would you describe it? Édesapjának hogyan írná le a küldetés, miben állt? What does it mean that he was more than just a person, that he felt responsible for an entire people and responsible for peace and the well-being? Felelősséget érzett egy egész népére, egy országnak a békére és a jólétére. Dad wasn't a large person. He was 5'8". Apu nem volt egy nagy magas ember, 5 láb 8 volt, az 180 centi körül. He was Jewish. Zsidó származású. In the Baltimore area. Baltimoreból. And it was, they looked at the African American, the blacks were here on the social standing. Azt lehet mondani, hogy a társadalmi ranglétrán is hasonlók az afrikai amerikaiak, a feketék itt voltak. And the Jews were below them. Akkor a zsidók azok. So we were the lowest of the low. Mi még az alja alatt is egyenlők. So he had a lifetime struggle. Egy életen át tartó küzdelem volt ez. An internal struggle of how he could help his people. Egy belső küzdelem, hogy hogyan tudna segíteni a népén. And in the process, És mindennek folyamatában enlighten the world and help other people. Felvilágosítani az embereket, a világot, segíteni másoknak. He had a strong passion for life. Erőteljes szenvedéllyel élte meg az életet. In World War II, joining World War II, he wanted to save the world. A második világháborúnak is úgy indult neki, hogy most megmenti a világot. And then through his first book, Battle Cry and Angry
foothills, and then he finally stumbled onto Exodus. A Battle Cry az első két könyve gyakorlatilag ilyesmikről szólt, de igazán akkor jött, és akkor így egyszerűen így belebotott ebbe az Exodus sztoriba. When he found Exodus, he found, what do you say, the gold prize. Gyakorlatilag az Exodusszal rátalált így az aranyra. In letters to my mother from Israel, he says, I've stumbled onto the greatest story that's ever been told. Izraelből levelet, és azt írta, hogy a valaha elmondott legerőteljesebb történetbe botlottam bele. And he's surprised that no one had written this. És hihetetlen, hogy senki nem írt még eddig róla. Surprised that no one had written this book before. Hogy senki nem írta még meg ezt a könyvet. And he went crazy in Israel. Gyakorlatilag azt lehet mondani, hogy becsavarodott Izraelben. He called the family over, we came over. Átrendelte a családot, oda kellett utazni mindenkinek. We brought the car. Még az autónkat is átvittük. We brought steamer lockers, we brought the family dog. Óriási nagy hajóládákba, még a család kutyája is eljött velünk. The family was only there for 4 months before the Suez crisis. 4 hónapot voltunk, ott akkor tört ki ez a Suezi csatlakozásság előtt volt. And then we left the country. Dad stayed on in the country as a foreign correspondent. Akkor eljöttünk, apa ott maradt egyébként külföldi tudósítóként. But then we came back to California. És akkor visszaköltöztünk Kaliforniába. And that's where he wrote Exodus there. És ott akkor írta meg az Exodus. When he would write, it was amazing. Fantasztikus volt, amikor írt. He would research for months.